Évről évre izgalmas ötletekkel és rendhagyó tárlatokkal rukkal elő a Kanizsai Fotóklub. A közösség ezúttal az alkotóit és a befogadókat is kihívás elé állította a Fekete-Fehér című kiállítással. Míg az egységes 70x50 cm-es képméret korlátok közé szorít, addig a letisztult tónusok tágítják a látókört. Az egésznek az alapfilozófiája az, hogy a fekete-fehéret az közelebb tud állni az emberhez. A színes az önmagát adja. A fekete-fehéren viszont gondolkodni kell, és rá is kényszeríti a nézőt a gondolkodásra, mert a fekete-fehérrel nem tónusokat írunk, nem színeket írunk le, hanem tónusokat. És a tónusokat kell majd az agynak megfeleltetni egy színes világgá. Azt a fajta közös munkát, amit az elmúlt egy évben végeztek. A fotóklubnak nem titkolt célja volt, hogy közösségként koherens anyaggal mutatkozzon be, ez pedig a tárlatot megnyitó fotográfus, a Marcaliban élő Zsirai Tibor szerint sikerült is. Nekem az a lényege, hogy egy-egy ember megvillantsa a tehetségét, bár tudjuk, hogy ugye elég neves és díjazott alkotók is találhatók a klubban, hanem inkább az, hogy egy picit összesodorják, egy szintre emeljék magukat a többiekkel, és ezáltal egy homogénebb, ezáltal jobban befogadható anyagot tudjanak mutatni a közönségüknek. A fekete-fehér kiállításon csendéletek, tájképek, portrék és aktok, klasszikus, valamint formabontó, absztrakt megoldások egyaránt láthatók. A tárlatot február 20-áig lehet megnézni.